A hős kisegér. Egyszer régen nagyon gondolt a kisegér. Kíváncsi, aki kukkantott a lyukból. Szép nap volt, se hideg, se meleg. Épp arra volt jó, aki szeret sétálni, a sétálgasson. De a mi kisegerünkkel nagyon szeretett sétálni, ezért szólt is a nagyanyjának, hogy elmegy sétálni. Nagyanyó kell elmenni és sétálni. Beleegyezett nagyanyó, nem bánom, elmehetsz, de bíd, itthon légy. Útnak is indult, mentegért, meglátott egy nagy patakot, mondta, nagy hegy, nem kicsike, de azért én mégis eltúsztam rajta, és nekirugaszkodott, és eltúsztott a túlsó partra, de amikor hátra nézett, nem is tó, hanem nagyon jó lábanyoma, belefolyt az esővíz. Ment mendegélt, meglátott egy magas helyet, mondta, nagy hely, nem kicsike, de azért én mégis átugrom, hopp, át is ugott a magas hegyet. De amikor hátra nézett, nem is hegy, hanem egy száraz fűcsomó. Ment mendegélt, meglátott két verekedő medvét, verték, püfölték egymást. Mondta, vadállatok, nem szelidek, de azért én mégis elcsúszom a közöttük. És neki lódult, és elcsúszott két verekedő állat közt. De amikor hátra nézett, nem is két medve verekedik, hanem két kicsi hölcsön. Haza nem is ment tovább, hanem hazafutott nagyanyóhoz, és elmesélte, ami történt vele. Nagyon nevetett rajta, putuska kisegér vagy, hallod-e, látszik, hogy még nem kunkorodik a farkad. Azóta a kisegérből nagy egér lett, kunkori lett a farka, és azóta is ő is sokkal is okosabb lett.